és áldott-e szó, édes hazám. Itt van a bölcső, s itt ringatott az én édesanyám. És ha egyszer síromon nő a vad virág, én fentről is, a mennyből is hallom majd szavát. Együtt dobban a szív, s benne dobban a szó, magyarnak lenni igenis jó. Az egekig él már a nyíló virág, karjába zárja a magyar hazát. Hazám a föld, mit szívünk fölé, Kárpátok vonnak népünk köré. Hazámban mindig otthon vagyok, hiszem, hogy én is jó magyar vagyok. Mint sírból támadt ősi erő, olyan vagy hazám. Messze sodort bolyongó kő, tenger szórd viharán. Nagy hegyeknek öléből nyílik a vad virág. Én lentről is, a mélyből is hallom majd szavát. Együtt dobban a szív, s benne dobban a szó, magyarnak lenni igenis jó. Az egekig ér már a nyíló virág, karjába zárja a magyar hazát. Hazám a föld, mit szívünk fölé, Kárpátok vonnak népünk köré. Hazámban mindig otthon vagyok, hiszem, hogy én is jó magyar vagyok. Ezer virágból bokrétát kötni kéne már, mert egy az utunk, s ha összefogunk, megmarad hazánk. Együtt dobban a szív, s benne dobban a szó, magyarnak lenni igenis jó. Az egekig él már a nyíló virág, karjába zárja a magyar hazát. Hazám egy föld, mit szívünk fölé, Kárpátok vonnak népünk köré. Hazámban mindig otthon vagyok, hiszem, hogy én is jó magyar vagyok. Jó magyar vagyok. Katának, a zenekarnak, a gyerekeknek sikerült elérni, hogy elveszítettük Atinát egy pár másodpercre, semmi baj. Addig gyorsan én Liviát megkérdezem, hogy az éneklő csemetéknek milyen így, milyen Katáékkal együtt dolgozni, ez munka? Részben munka, részben viszont egy nagy-nagy öröm. Harmadik éve tart ez a kapcsolatunk, először munkakapcsolatnak alakult. A hangversenyünkre jöttek ők el,
meghívtuk őket, én egy nagyot mertem álmodni, mikor megtaláltuk ezt a dalukat, és ők önzetlenül azonnal igen mondtak, innen meg már olyan, mint egy tündérmese, azóta tart ez a kapcsolat, és azt gondolom, hogy ők nem csak magyarból, hanem önzetlenségből, szerénységből és barátságból is jelest kapnak. Meg Engem is gyerekekből. elvesztetett mindjárt, annyira szépen beszéltünk. Azért nektek is jó, tehát a zenekarnak is jó, hogy ezek a csengő hangok ott vannak, meg a szemek. Nekem nagyon tele van a szívem a pápai gyerekekkel, egyszerűen imádom őket, tehát nagyon-nagyon szeretjük őket. Hol tart most akkor ez az egész? Március 15-e előestéje van, nyilván van feladatotok, van misszió. Igen, ez az anyag, mutatom rögtön a kamerának, ez a Nemzeti Kulturális Alap, a Magyar Asszonyok Érdekszövetsége és a Miskolci II. Rákóczi Ferenc város és megyei könyvtárnak a támogatásával jelent meg. Március 10-én volt egy nagyszabású bemutatónk a Budai Várnak a Magyarság házába, ahol dr. Solti Péter, a Klebersberg központnak az elnöke átvette a kiadványnak az első 500 példányát, mert hiszen ez iskolákba fog majd jutni. Van nekünk egy nagyszerű menedzserünk, akit úgy hívnak, hogy Szőnyi Kinga, ő pedig azon dolgozik, hogy a világ minden magyar közösségéhez eljusson ez az anyag. És ugye ezen alapok is vannak, ha jól... Ugye ez Van benne, igen, van benne egy CD, és van benne egy DVD. A CD-n a 4 legfontosabb nemzeti ünnepünk, emléknapjainkhoz kapcsolódó dalok vannak, illetve a nemzeti a zenei alapja is rajta van, hogy az iskolák, közösségek, énekarok tudják őket énekelni a nemzeti ünnepeink alkalmával. Van benne egy DVD, amin a Kossuth Lajos Azt üzente című videoklipnek van egy csodálatos videoklipje, ami Tóth Gergelynek a munkáját dicséri. Illetve van Több benne egy dolgot mondtál, szövegkönyv. Kata, több Igen. dolgot mondtál. A klip majd adásunk végén, könnyű ezt megrendezni? Gyerekek, mosolyognak, Kata, gyönyörű, hát a dolog van. Könnyű. Nem? Maradjunk ennyiben, könnyű, igen. Az embert viszi a szíve, nem? Más ez így, igen, más amikor meg kell csinálni valamit, és más amikor az ember valahol megfogalmaz, hogy egyszer egy ilyet csinálni, az megtisztelő feladat. Igen, és most itt fogtuk meg a lényeget. Én ezért is nagy gyönyörű, meg borsoztam, meg minden, csak az a borzasztó, hogy kicsit azt érzem, hogy ez is olyan, mint a karácsony. Azon a 3 napon beszélünk a szeretetről, reggeltől estig és estétől reggelig, és Olyan így dalt kell írni, amit fütyülnek, és, meg dalolnak. és ez is olyan, hogy most akkor jönnek ezek a jeles ünnepek, és akkor 3 napig büszkék vagyunk arra, hogy magyarok vagyunk, már ki az, és egyébként meg egész évben meg annyira nem szól Hála arról, Istennek hogy... lefedi. Tehát Úgyhogy nagyon kérlek, hogy ezt csináljátok emléknapunk ezerrel. van, és annyi nemzeti Ezerrel. ünnepünk van, hogy az egész évet le tudjuk fedni. Helyes. Nem? Igen, Helyes. tulajdonképpen a mi munkánk, És a gyerekek, a jövő, igen, szóval mi már el vagyunk rontva, a a mi gyerekekben munkánk kell. az abszolút erről szól. Nagyon. Nyilván ezen a kiadványon, amik szerepelnek, ugye dalok, egy új köntösbe kerültek, de mindenképpen szeretük volna megtartani az emelkedettségét ugye ezeknek a daloknak, mivel ezekhez az ünnepekhez kötődnek, tehát nem vittük el nagyon trendiben, mert nem akartunk belőle egy bohózatot csinálni, hanem mi így oldottuk meg ezt a feladatot, és én úgy gondolom, hogy összességében egy nagyon remek kiadvány. És mindenképpen készült el. hiánypótló, tehát nagyon-nagyon Na, sok így van. visszajelzést kapunk, hogy erre mennyire nagy szükség volt. És a Nem csak- gyerekekre mennyire nagy szükség van? Nekik ez újdonság? Vagy ők már teljes merszélességgel ott állnak, Kata és az ügy mögött? Így van, mert, mint említettem, 3 éve tart ez a kapcsolat. Többször voltunk már itt a Duna TV-ben, és nagy-nagy örömünkre ők is pontosan ugyanúgy szeretnek bennünket, mint mi őket, és mindig hívnak. Ott voltunk például pénteken, 10-én ezen a Magyarság házában, az átadón, és azt hiszem, hogy olyan emelkedett érzés volt gyerekeknek, felnőttnek egyaránt, hogy euforikus érzést értünk át mindnyájan. Ami lesz majd műsorunk végén is, tehát akkor lesz ez a Kossuth Lajos Azt üzent, ez a klip tulajdonképpen. Szabad ezt használni, hogy klip? Hát igazából nagyon más, nagyon nem határozható meg ez a műfaj, tehát igen, mondjuk úgy, hogy igen. Használjuk rá, hogy klip, igen. Valójában. Mivel készült, hogyan készült, szakmai beszámolót szeretnék, rendező úrra. Igazából egy nehéz megfogni annak az embernek az életét, akiről ezerféle elképzelésünk van, és hogy kötődik egy szabadságharchoz, kötődik magához, ehhez az emberhez is, kötődik rengeteg mindenhez, ami akár aktuál politikai értelemben is fontos. De nyilván a gyerekek voltak a legfontosabbak, hogy azt megtalálni, hogy hozzájuk hogyan jut el mondjuk valamilyen világ, valamilyen hangulat erről az emberről és erről a korszakról. Nehéz volt az, hogy ezért bemutatni a szabadságharcot úgy, hogy mondjuk csatajelenetek, háború, harc, úgyhogy nincs benne úgymond kvázi erőszak, abban
abba az értelmében, ami mondjuk elrettenti, vagy ijeszti őket, vagy ilyesmi, és erre azért találtunk egy nagyon kellemes megoldást, ahol úgy mutattuk ezt be, ami nem erőszakos, ami nem vad, ami nem durva, de mégis azért kifejezi ennek a drámaiságát. Tehát ugyanúgy, ahogy mi tehát a saját zenénkben próbáljuk megtalálni az arányokat ugye a népzene és a populárisabb műfajok között, tehát egy ilyen fúziós formában. Mi abszolút szabad kezet adtunk a Gergőnek ezzel kapcsolatban, megkapta a dalt, és ő ezt álmodta meg, és én bátorányítottam, hogy ezeket az arányokat ő is fantasztikus módon találta. Jó, most meg. olyan nagyon talányosak vagyunk, műsorunk végén természetesen akkor az egész klippel találkozhatnak, ami a Kata kezében van, az természetesen már elérhető. Lívia, tessék az iskolásokat Katáik számára mindig bocsátani és oda küldeni. És Nagyon jó? boldogan és olyan büszkén. szépek, ahogy mosolyognak. Várjuk a klippet, és megnézzük együtt, és meg is hallgatjuk Köszönjük együtt. szépen!